Elő van egy papír, és ezzel fogom összefoglalni, amit szeretnék mondani. Ez összesen 5 mondatból áll az egész történet, úgyhogy nem fog sokáig tartani itt a pálinka előtt. Szeretett meghívottak a világ 4 szegletéről, főként persze 3 országból és 2 családból, és mindez egyetemes egyetértésben egyetlen védjegy a László Borchardt Wirtschaft bejegyzésére. Ez a márka ugyanakkor a környezetnek már évek óta ragyog, amit nektek, Pipi és Meli hálásan köszönünk. Nem tudom, hol vagytok most hirtelen. Ja, Geliebte Gäste aus 4 Ecken der Welt, vorzüglich aus 3 Ländern und 2 Familien, das alles für die Registrierung der einzige schweizerische-ungarische Handelsmarke László Borchardt. Diese Marke scheint unglaublich für uns seit Jahren, dass wir euch heute, Meli et Pipi, insbesondere bedanken. Chers invités de 4 coins du monde, de 3 pays et de 2 familles, pour le dépôt à l'unanimité universelle d'une marque unique nommée László Borchardt. En réalité, pour nos entourages familiaux respectifs, votre marque illumine nos jours depuis des années, que nous vous remercions aujourd'hui plus particulièrement. Dear friends from 4 corners of the earth, from 3 countries and 2 families, came together for a unique trademark registration called László Borchardt. In truth, for both of our families, your trademark is overshining our lives from years that we would like to thank you particularly today. Büszkékednek is a védjegyzetekkel a jelenlévők, ahogy természetesen a mi atyánk is valahol Pipi, és Meli, a tiéd is minden bizonnyal ugyanúgy és ugyanott. És a büszke apák között ne feledjük el az európai ötlet atyait sem, akik kurzum ilyen Európát álmodtak, olyat, amit még Svájc is elfogad. Die Anwesende prangern mit euch und ihr seid irgendwo anders. Der Stolz unseres Vaters Pipi und ohne Zweifel die Beglückung von deinem Vaters auch, Meli. Und von unseren stolzen Ahnen vergessen wir nicht die Väter von Europa, die ohne Frage über so eine Europa träumte. So eine Europäische Union, die auch die Schweiz freilich und endlich akzeptieren kann. Hey! Les présents sont tous archi fiers de vous, tout comme il est, en quelque endroit qu'il soit, notre père Pipi, et en partageant un coup de champagne avec le tien Meli. Et parmi les enceintes fiers, n'oublions surtout pas les pères de l'Europe, qui ont rêvé d'un tel continent, la seule Union européenne pour l'instant que même la Suisse peut l'accepter. All members of the present company are unduly proud of you, just like our father must be Pipi, and the father of yours also Meli. And let's have a happy thought for the fathers of Europe, who precisely imagined a Europe like this, a union that even Switzerland would support. És a jelen nem lehető Európa barátok között üdvözöljük így távolról is drága nagyinkat, aki nem elég, hogy a Török utcában lakik, de akinek indirekten köszönhetünk már egy belga férjet, egy francia feleséget, és most egy svájcit is. Erwähnen wir euch eine andere Europa-Freundin, unsere Großmutter. Die Familie László konnte ihn schon für einen Belgisch Friends of Europe who cannot be with us today. One shows up, our grandmother, whom we can warmly thank, a Belgian husband, a French wife, and now a Swiss one. S végül nemzetközi virágcsokorként kívánjuk nektek a házastársak gondolati szabadságát, a nő és a férfi egyenlőségét, és persze, hogy Isten áld meg a magyart és a testvériséget, amit mi már, drága Pipi, 3,5 évtizede edzünk. Zum Schluss, als zwischenvölkische Blumenstrauß wünschen wir Ihnen die bedankliche Freiheit, die Eheleute, die Egalität zwischen Frau und Mann und natürlich die Fraternität, die wir seit 35 Jahren abhärten. Et pour terminer, un petit bouquet de vœux de mariage, liberté de pensée pour les époux, égalité entre hommes et femmes, et comme background de ressources, la fraternité que nous nous forgeons depuis pratiquement 4 décennies. And in conclusion, some European wishes for you, liberty of thought pour les consorts,
equality between man and wife, and fraternity, brotherhood and sisterhood, that for us is in use for ages. Einer für alle, alle für meine Schwägerin und meine Brüder. God save the Queen, especially the Queen grandmother of our family. Vive la République, vive votre alliance. Hey!